Imák, amelyek megvédik a családodat. 1. Amikor félsz, hogy családodat veszély fenyegeti. Uram, kérlek, takard be családomat drága véreddel, távolíts el minden veszélyt, és engedd, hogy a te békéd és áldásod örökké velünk legyen. 2. Amikor aggódsz szeretteidért. Uram, kérlek, erősítsd meg testüket és lelküket, adj erőt a gyengeség idején, és vigasztalást a szomorúságban. 3. Amikor nem tudod, mi vár családodra a jövőben. Uram, kérlek, vezessék őket a helyes úton, és engedd, hogy a kísértések és próbák során mindig a te lábad nyomában járjanak. 4. Olvasd el ezeket az imákat 3 napon keresztül családodért, és tanulja leszel Isten áldásának a ti életetekben. 5. Írd be, Ámen, és oszd meg másokkal, hogy az Úr személyesen őrizze és védje családodat és szeretteidet, és hogy minél többen megtapasztalhassák az ő áldását és békéjét.